Sziasztok, kicsit újra! Lassacskán a február végéhez közeledünk, és úgy gondoltam, hogy most megint el fogom mesélni, mi volt ebben a hónapban. Megint nem videóztam túl sokat, és nem is történt túl sok érdekes dolog, úgyhogy csak így szóban tudom elmesélni, hogy mik voltak. Nos, még nagyjából február elején és január végén kész lett a Deguketrec, és be is költöztettük Eperkét. Erről azt hiszem, hogy vannak videóim, de majd megnézem. És azóta is még folyamatosan készülnek bele a dolgok, még tegnap előtt is tettünk bele új berendezést, meg még a hétvégén is tettünk be új dolgokat, amiket készítettünk, szóval folyamatosan alakulgat az egész dolog, mert az első napokban szinte semmi nem volt bent, csak a régi dolgai, de azóta meg kb. Mindent lecseréltünk, tehát már csak pár apróság emlékezteti a régi ketrecre, de vettünk új mókuskereket, meg minden, majd úgyis megmutatom, hogy milyen lett belülről a ketrec, meg milyen lett kívülről, ugyanis festettem rá, és szerintem tök szép lett. Új deguk viszont még nincsenek, de lehet, hogy lesznek, mert írtam egy hirdetést az egyik degus csoportban, hogy szeretnénk kis degukat, és rám írt egy csajszi, hogy nekik van deguljuk, viszont még csak egy hetesek, és a degukat pedig bolt hetesen lehet elválasztani az anyukájuktól, úgyhogy ha nem feledkezik meg rólam a csajszi, akkor szerintem már egy-két hónap múlva meg lesznek a deguk. Aztán még így a hónap elején nálunk volt Miki keresztanyukájának a kutyája is egy pár napra. Általában csak egy napot szoktam beletölteni, mert olyankor levágom a szőrét, a körmeit, meg ilyen általános kozmetikázást szoktam rajta végezni, de most vigyáznunk kellett rá néhány napig, mert a Miki keresztanyának az unokáját műtötték, és ő vigyázott az unokára, úgyhogy itt volt a kutyus, és tök jó volt, nagyon a szívemhez nőtt, és sajnáltam is, mikor ment haza, de hát nyilván nem én vagyok a gazdája, úgyhogy biztos örült, hogy hazamehet végre. De ha már úgyis itt volt, és úgyis szépen kikozmetikáztam, gondoltam, akkor csinálok róla egy kis fotózást. Egy ilyen tök spontán ötlet volt, mert itt feküdt az ágyunkban, és olyan kényelmesen és otthonosan feküdt, hogy gondoltam, csinálhatnék róla néhány képet, és gyorsan összeszedtem a lakásból mindenféle ilyen fényfüzéreket, és körbe raktam vele a kutyát, bár addigra ő már elment, szóval csak a helyét tettem úgy szépen körbe, és szépen visszahelyeztem a kutyát a közepére, és elkezdtem fotózgatni. És szerintem egészen aranyos képek lettek. Ez azért is érdekes számomra, mert én általában csak Lunát szoktam fotózni, és ő pedig fekete kutya, most pedig egy fehér kutyát fotóztam, úgyhogy tök jó volt itt a fekete ágynemű szett a háttérnek, majd úgyis itt látni fogjátok valahol a fotókat, amik készültek. Persze ez tényleg csak egy ilyen random gyors fotózás volt, semmi extra. Még az is tök poén volt, hogy Luna, aki egyébként nagyon nyugodt kutya, és nem nagyon szokott más kutyákkal játszani, ugatni se szokott, tényleg mindig full csönda van. Ennek a kiskutyának elkezdett ugatni, és próbálta hívni játszani, de a kiskutya meg csak nézett, hogy hát, mi van? Én ehhez túl öreg és kicsi vagyok. Úgyhogy végül is nem játszottak, de Lunának ez a reakciója nagyon meglepett, és aranyos volt persze. És mi is történt még ebben a hónapban? Ja, itt volt anyám még ezen a héten, és megint elmentünk egy szabadulószobába anyósommal együtt, ami egyébként baromi jó volt, és nagyon ügyesek is voltunk. Tényleg most már még jobban látom azt, hogy fejlődtünk a szabadulószobák által, mert most már alig kellett segítség, és megint egy ilyen 10 perc maradt a végére, pedig egy 9/10-es nehézségű szobában voltunk, ami Pablo Escobar témájú volt, tehát drogbáró, és nagyon jól nézett ki a szoba, még ilyen utcafront is meg volt építve a szobán belül, meg ilyen titkos ajtók nyíltak, ahogy haladtunk egyre előrébb a pályán. Egy titkos droglabor is volt az egyik ilyen falból nyíló ajtó mögött, ami úgy nyílt ki tényleg, hogy nem gondoltad volna, meg nem látszódott, hogy ott egy ajtó van, úgyhogy nagyon, nagyon izgalmas volt, és nagyon jól nézett ki az egész. És még mindig van olyan szoba a Locked Room per A Room szobái között, amit még szeretnénk megnézni, úgyhogy ez még nem az utolsó volt, amit végig csináltunk és végigjátszottunk ott. Na viszont most sietek, mert Lunát még le kell vinnem sétálni, de nem is ez az apropója a sietségemnek, hanem az, hogy ma 6-ig van véradás a pólusban, és ugye régebben mondtam is, hogy azért nem nagyon adtam vért, mert valahogy nem volt annyira a környékünkön, meg nem hozott annyira lázba, de most, hogy itt van, inkább elmegyek és adok vért, és akkor az tök jó, mert segítek vele embereknek. Na, most viszont én indulok is.
aztán még szerintem majd folytatom ezt a videót, mert ugye szeretném megmutatni a kett recept is, meg hogy milyen kreatív dolgokat csinálok most éppen, mármint azt az egy dolgot, mert most csak egy dologról van szó. Még egy dolgot el akartam mesélni, hogy Miki az egyik videó után mondta, hogy ő hiányolja a Just Dance videókat, de én meg annyira bénának tartottam magam a táncolásban, hogy nem akartam egyszerűen levideózni, de most már egy icipicit fejlődtem, úgyhogy lehet, hogy már lesz ilyen videó is a csatornán, vagy benne a heti vlogban. Azt hiszem, hogy úgyis le kell némítanom a zenét, mert copyrightos lenne, szóval nem tudom, lehet, hogy majd lesz belőle egy kis montázs, vagy ilyesmi. Ahogy bénázok. Totál szétfagytam, amíg lementem Lunával, úgyhogy most lesebetkőzök, de nagyon brutális szél van, és az eső is pont elkezdett esni, amikor lementünk. De most gyorsan kajálok egy kicsit, és megyek is tovább. Víradás előtt fontos, hogy rendesen megkajáljon az ember, de ez azért problémás, mert én nem szoktam reggelizni, és kajálni is csak akkor szoktam, amikor már brutálisan éhes vagyok, és már szidulok az éhségtől szinte. Legtöbbször így van, de most azért eszek egy kicsit. Egy fél joghurtot szoktam enni granulával, amiben néha teszek mézet, néha nem, néha teszek bele étcsokit, ami diabetikus, majd pedig vörös áfonyát néhány darabot, és ezt szoktam így elnyomogni, ami egyébként nagyon jó, mert nagyon egészséges, nincsen benne sok cukor, mivel mindenből ilyen cukormenteset választok, a granola is házi készítésű, és nincsen benne hozzáadott cukor, csak a banán, ami édesíti, illetve édesítőszerek. Eléggé egészséges próbálok lenni, igaz, a súlyomon még nem látszik, de kitartóan próbálkozok az ilyen egészséges fogyókúrás dolgokkal. Ez a granola. Zappehelyből készült, kókuszreszelékből, összetört banánból, tökmagból és mandulából, és mi is volt még benne? Már nem is emlékszem. Ja igen, egy kevés kis kókuszolaj. És ezt összekeverés után csak egy sütőlapon el kell egyengetni, és szépen lassan alacsony hőfokon szárazra sütni, vagy hát ilyen barnásabbra sütni, és ennyi. Na, haza is értem a véradásról, és már majszolom is a csokit, amit kaptam. Minden rendben volt, tök jól ment, hamar végeztünk, vagy hát jó, ennek megvan egy bizonyos ideje, hogy mennyi idő alatt megy le a vér belőled. Most a sorban állással se volt gond, amikor a legutóbbi véradáson voltunk, akkor nagyon sokat kellett várni, mert sokan is voltak, meg kevés, ilyen véradószék is volt, meg azért eléggé frekventált hely lehet szerintem az allé, viszont a pólus meg talán kevésbé, nem tudom, de szerencsére most gyorsan haladtunk, és kicsit későn is értem oda, mert amikor mi végeztünk, akkor már rögtön el is kezdték pakolni az asztalokat, székeket, vért, mindent már így pakoltak össze, de egyébként ennyi, semmi extra nem volt, és felismert az ápolós rász, mert emlékezett rám az első véradásomról, ami kb. Tavaly ilyenkor volt, vagy inkább ilyen április vagy márciusban, nem tudom pontosan már, de tök jó, hogy megjegyzett. Pedig akkor még más színű is volt a hajam, és mégis emlékezett rám. De és akkor most megmutatom, hogy milyen lett a degu ketrec. Hát, így néz ki távolról, de akkor nézzük meg közelebbről is. Az egészet Miki építette, én pedig csiszolásban vettem részt főleg, és a berendezésben. Azért kellett csiszolni, mert ez a fa teljesen nyers fa volt, ami azt jelenti, hogy ha én végighúztam rajta az ujjamat, akkor kb. Beleállt egy szálka, de annyit csiszoltam, hogy most már tök jó sima, és nincsen vele probléma, és szépen is néz ki. A rásnak az éleit is le kellett csiszolni, mert ahol el lettek vágva így ezek a kis rácsrészek, ott azért eléggé éles volt és balesetveszélyes, úgyhogy ezt is mindenhol lecsiszoltuk. És ugye, mint mondtam, én festettem rá virágokat, ami egész jól néz ki, de azért még szeretnék rajta egy kicsikét dolgozni, ilyen minimális finomítások, mert az alsó részt nem értem el rendesen, mert a földön volt, és nem tudtam olyan szögben festeni, hogy szép legyen, tehát ezeket itt majd ki fogom javítani, most, hogy már így magasabban van, mert egyébként egy állványon van a ketrec. Az egyik vicces része a ketrecnek, legalábbis szerintem vicces, hogy szénatartónak egy ilyen gyerekbicikli kosarat vettünk, és ebbe teljesen bele tud mászni, és akkor ott falatozgatja a szénát, ami jó. Jeper! Felülre csináltam egy új ágyikót, aminek van egy ilyen sima függő ágy része, alatta pedig egy kicsikét bújósabb rész, úgyhogy mind a kettőt használja, és mind a kettő tetszik neki. De ez már azért is jó, mert ebbe több degú is elfér, szóval ha majd lesznek degúink még pluszba,
akkor ez így tök jó lesz. És akkor ugye vannak a különböző szintek, ahol lehet ücsörögni, mászkálni, van ilyen fás rész, ezt gyűjtöttük az erdőbe, és vartam neki egy ilyen kis kutyaágyszerűséget is, amit először nem is értek, hogy hogyan kell használni, hanem bebújt teljesen alá, viszont amint láthatjátok, alulról nem ez a kellemes, puha, szőrös anyagból van, hanem egy másik anyag, ami nem olyan extra, de aztán rájött, hogy ezen a részen feküdni kényelmesebb. Mondjuk nem aludni szokott itt, hanem csak így napközben pihengetni. Van itt egy konzerv, amit nagyon szeret így lögdösni, meg bele is szokott bújni, aztán következő szint is egy ilyen kis félszint akar lenni, meg botok, és itt van egy PVC cső, most ignoráljátok, hogy tele van degukakival, minden tele van degukakival, mert hát ez az élettere, és itt kaki, úgyhogy ne foglalkozzatok vele. Ezt egy PVC csőből vágtuk ki, és vágtunk rá lukat, illetve én pedig bevartam ezzel a poláranyaggal, úgyhogy ez egy ilyen kényelmes kis pihenőhely, meg játszóhely, meg akármi. Szia, Husi! Bocs, hogy a szemedbe világítok. És itt van a vadigúj kerék, ami elég nagy, és vicces az a neve, hogy hipnókerék, ahogy forog, egy ilyen hipnotizálós kis minta van rajta. És azért van ilyen vicces hangja, mert ebből is van kaki, és ott forog benne. Aztán Miki csinált egy ilyen kis kuckót is, amit Eper nagyon szeret, eddig nem nagyon voltak ilyen bújó kuckó dolgaink, de ez kifejezetten kedveli, és tök jó, hogy Miki megcsinálta, és ebben olyan kedves, hogy nem ugrik ki a ketrecből. Tulajdonképpen ennyi. Nekem nagyon tetszik, és ezzel a lila mintával annyira jól beleillik a szoba színébe. El is felejtettem mesélni, hogy egyébként megcsináltam a madáretetőt is. Ugye még ez is volt az előző videóban, hogy azon dolgozok. Aztán nem emlékszem, hogy mennyit vágtam be belőle, majd vissza kell néznem a videót. És azt is kitettük a helyére, ahova kitaláltam, de sajnos még nem nagyon voltak benne madarak, de Miki már egyszer látott madarat, úgyhogy valószínű, hogy fogják majd használni. Épp a madáretetőt építem, és egész jól haladok vele, habár nem akarok semmit elkiabálni, mert ki tudja még, hogy mit hoz a szerencsétlenségem. Itt van az alapja, itt lesz majd az önetető része, ami feltölti mindig ezt a részt magokkal. Az előbb egy kicsit megvágtam magam, ezt most így külön megjegyezném, eléggé véreztem. Úgy történt, hogy megcsúszott ez a fűrész a kezembe, és éreztem, hogy fáj, oké, nem törődtem vele, és utána pedig, amikor vágtam tovább, akkor láttam, hogy csöpög a vér, és néhány dolgot kicsit összevéreztem, meg néhány fa is véres, de egyébként semmi extra nem történt, túl nagy probléma, csak hát, ja, bénázok egy picit, de az mindig kell, meg amúgy is hétfő van, és hétfőn mindig történik valami szerencsétlenség, és most ez volt az. Ilyen, meg azt is mondtam, hogy még beszámolok az új DIY dolgaimról is. Most ezt a nyuszit készítem, aki egy jackalope, azaz nyúltilop, tehát egy nyúlnak és egy antilopnak az ötvözete, de eléggé béna lett szegény, és egyébként is ilyen más kreatív dolog ból megmaradt gyurmát használtam hozzá, ami már egy kicsikét ki volt száradva, és ezért eléggé felvizeztem, de a felvizezés miatt eléggé kirepedezett, úgyhogy nem tökéletes ez a nyuszi, de majd kifestem, meg lecsiszolom még előtte, és meglátjuk. Végül is nem itthonra akarom dekorációnak, hanem szeretném kitenni a lépcsőházba, mert baromira üres a lépcsőházunk, és szeretném, hogyha ott is egy kicsikét megjelennének az ilyen tavaszias hangulatok, meg az ünnepi hangulat, szóval gondoskodom erről. A nyúltilop egy kicsikét indokolatlan, de nem baj, nem szeretem a hagyományos ünnepi dolgokat, nekem valami csavar is kell bele, ami izgalmassá teszi, úgyhogy azért lesz egy nyúltilop. Na és most, ameddig Miki nincs itthon, gyorsan nyomok egy kis jazz dance-t, mert akkor szoktam, amikor nincs itthon, hogy ne lássa, hogy bénázok. Ja, meg ugye véradás után elvileg nem ajánlott így nagyon megterhelő dolgokat csinálni, úgyhogy csak egyszerűbb táncokat fogok nyomni, és nem is olyan sokat, mint mondjuk valamelyik nap, amikor egy órán keresztül csak táncoltam. Hey! Gondoltam, bejelentkezek ma is egy kicsit így gyorsan, mert ma voltunk állatorvosnál,
Pepernek a szemével volt valami probléma, de én gyanakodtam rá, hogy amúgy nem a szemével van probléma, hanem a fogával, és a foga belülről nyomja a könnycsatornáját, emiatt könnyezik és hunyorog szegény. De ma megcsiszolták a fogát, úgyhogy most már valószínű, hogy jól lesz egy darabig, és akkor majd időnként vissza kell mennünk fogat csiszoltatni. De a lényeg, hogy jól van, és most már tudjuk, hogy mi a problémája, úgyhogy kicsit megnyugodtam. Egyébként nagyon messzire mentünk el, mert szerettem volna egy olyan állatorvoshoz vinni, aki tényleg degukra van specializálódva. Így mentünk el Pest Imrei állatorvoshoz, hát végül is ott nézték meg, de majd a továbbiakban egy kontroll után valószínű, hogy majd ide az Ázsiai Centerbe fogjuk hozni, mert ugye itt is van egzotikus orvos, csak nem ennyire degukra van specializálódva, de hát függetlenül még el tudja látni, mert láttam, hogy csinált már ilyen fogcsiszolós dolgokat más állatnál is, úgyhogy biztos nem lesz gond. Most pedig nem sokára megyünk át moziba, nagyon rég voltam legutóbb moziba, és megnézzük a Láthatatlan ember című filmet, ami azért kezdett el érdekelni, mert jó, egyrészt láttam a trélert, és akkor is érdekelt, viszont ezen a héten megnéztem az Árnyék nélkül című filmet, illetve az eleje felé kapcsoltam be, vagy kapcsoltam oda a tévét, és tetszett az a jelenet, ahogy a pasas eltűnik. És így először eltűnt a bőre, aztán a szövetek, minden ilyen nyavaja így külön tűnt el, a végén már csak egy csontváz volt, és végül az is eltűnt. Úgyhogy tetszett a sztoria, meg érdekesnek találtam, meg ez az egész felvetés, hogy valaki láthatatlan lesz, és most ugye ez a film is hasonló témájú, úgyhogy megyünk és megnézzük, végre mozizunk egy jót. És lehet, hogy holnap pedig el fogok menni Timivel egy programra, még nem tudom, nem biztos, de ha megyünk, akkor szerintem be fogok valamikor jelentkezni. Oh yeah, szalagfüggöny! Itt már március van, és pont nőnap, úgyhogy csajok, boldog nőnapot! Azért csinálok most márciusban videót a februárról, mert elfelejtettem befejezni még így a februári hónapban, és úgyis holnap szeretném feltenni a videót YouTube-ra, úgyhogy gondoltam még egy kicsikét így beszélek róla, hogy mik voltak. Az egyik dolog, amit például el is felejtettem mondani, hogy azon kívül, hogy Eperrel voltunk állatorvosnál, még utána gyógyszereznünk is kellett. 5 napig 2 gyógyszert kapott, és most még plusz 5 napig már csak egy gyógyszert kell neki adni, illetve a szemébe csepegtetni. És csináltam is erről egy kis videót, hogy lássátok, hogy ez hogyan zajlik, hát ha valakinek esetleg van rágcsálója, és majd valamikor úgy alakul, hogy gyógyszerezni kell, akkor tudja, hogy mire számítson. Nem egy bonyolult dolog, de gondoltam, levideózom. Tehát úgy zajlik a degúgyógyszerezés, meg kell fogni a gyermeket, és egyszerűen a szájába kell nyomni a gyógyszert. De mivel ezt az egész műveletet utálja, ezért folyton megpróbál megharapni, szóval néha inkább beszoktam csavarni egy kis áu lepedőbe, és most is az lesz, mert harapos kedvében van. Beguburító! És jött a gyógyszer. Ennyi. Van, hogy nem sikerül beleadagolni, és mellé megy. Engesztelésül pedig egy kis jutifali. És amíg ő ezzel el van, addig még cseppentek a szemébe is. És ha már úgyis ebben a pozícióban van, akkor egy kicsikét így hagyom, hogy ne folyjon ki rögtön a szeméből a szemcsepp. Ezen kívül pedig elfelejtettem azt is megmutatni, hogy milyen lett a nyúltilop. Az az igazság, hogy annyira megfeledkeztem róla, hogy miután elkészült, felraktam az ágynak vagy a kanapének így a támlájára, és meg is feledkeztem a létezéséről. Talán egyszer posztoltam róla Facebookon, aztán annyit, de majd mindjárt megmutatom nektek jobban, meg hogy még azután is milyen DIY dologba kezdtem bele. Úgyhogy emiatt egy kicsit kupi van a háttérben mindenhol, ragasztó, meg papírom, meg ilyesmik vannak. Hát igen, ilyen az, ha alkotok, akkor az egész szobát be tudnám akár teríteni kreatív dolgokkal, hogy minden kéznél legyen, és ne kelljen a szekrényből előhalászni, amikor épp szükségem van valamire. Szóval ez ilyen, igen. Ó, és a háttérben egy szarvas, milyen jól passzolnak egymáshoz. Nem lett tökéletes, és a festéssel is problémák vannak. De hát nem vagyok se szobrász, se festő, úgyhogy szerintem ahhoz képest egész cuki lett, és hát a lépcsőházban teljesen jó lesz dekorációnak. Az üres lépcsőháznál szerintem még ez is jobb. A másik, amit nemrég fejeztem be, az ez a papírfonással készült díszkalitka.
amiben majd virágokat szeretnék tenni, és ezt is ki szeretném tenni a lépcsőházba a dekorációnak. Tavaly már csináltam hasonlót, csak azóta jobban utána néztem a technikának, és fejlődtem is benne, úgyhogy ez egy fokkal jobban néz ki, de még mindig nem tökéletes, majd gyakorlok, vagy még csinálok egy hasonlót, és hát, ja, szerintem nem néz ki rosszul. Sokat dob rajta, hogy tök jó festéket találtam a lefestésére, illetve Miki találta nekem a praktikerben egy zománc festéket, és ettől olyan profibnak néz ki, vagy nem tudom, de sokkal jobb, mint amikor sima akril festékkel próbálkoztam festeni. Még azt is el akartam mesélni, hogy én múltkor mondtam, hogy megyünk moziba, és megnézzük a láthatatlan embert. Utána akartam csinálni róla egy videót, csak aztán már késő volt, és fáradt voltam, és nem volt kedvem. De el akartam mondani mindenképp, hogy nagyon jó film volt szerintem, és érdemes megnézni. És igazából egy csomót tudnék róla mesélni, de nem hiszem, hogy túl sok embert érdekel. Aki látta, azért nem, aki meg nem látta, meg nem akarok spoilerezni. De tényleg nagyon jó volt, baromi jó színész ez az Elizabeth Moss nevű csaj. Bár az a helyzet, hogy nagyon hasonló szerepet játszik a Szolgálólány meséjében. Teljesen más a sztori, meg teljesen másak a történések, de az érzelmek, amiket meg kell jelenítenie a csajnak, azok hasonlók, és ezért nekem egy kicsit nehéz volt elvonatkoztatni a szolgálólányos karakterétől, de végül is sikerült. Csak azért érdekes, hogy mennyire hasonló volt a két szerepben, ugye egy ilyen megőrülés határán álló, kétségbeesett karakter kellett eljátszania, és ez valamilyen szinten igaz a szolgáló lányos karakterére is, ahol szintén elég sok durva dolog történik vele, úgyhogy mosolyogni nem sűrűn látjuk. És hát ilyen volt ez ebben a filmben is. Azért érdekes belegondolni szerintem, hogy ki mire használná a láthatatlanságot. Szerintem legtöbben visszaélnének a hatalommal, amit ez ad, de nagyon kevés olyan esetet tudok elképzelni, ahol pozitívan lehetne ezt használni. Egy dolog jutott eszembe, például bejutni olyan társaságba, vagy olyan emberhez, aki valami bűnt követett el, csak nem tudják rá bizonyítani, és addig kémkedni, videózni, vagy felvételt készíteni, amíg mondjuk valakinek el nem mondja a bűnét, vagy csak úgy valahogy kiderül, nem tudom, éppen a gyilkos fegyvert rejti el, vagy ilyesmi, tehát ilyenre tudnám elképzelni pozitív értelemben, de hát negatív értelemben meg nyilván csesztetni másokat, mint ahogy a filmben is történik, és ugyanez volt egyébként az Árnyék nélkülben is, hogy a pasasnak teljesen a fejébe szállt ez a hatalom, meg hogy be volt zárva sokáig, mert nem engedték ki a kutatólaborból, ahol láthatatlanná tették, és hát egy kicsikét mind a két dolog közrejátszott abban, hogy végül is eléggé bekattant, és elkezdett gyilkolni. Úgyhogy ja, na, hát erről ennyit. Most viszont elköszönök erre a hónapra, már igaz, hogy március van, de semmi probléma. És akkor a következő hónapban találkozunk. Sziasztok!